Egy hűvös szellőt érzek. A levegő friss most. Meleg nap van, de a szél kellemes. A szellő mozgatja a leveleket. A fák lassan mozognak. Kint állok egy ideig. Érzem a levegőt az arcomon. Nyugodt vagyok. Nem sietek sehová. A szél megnyugtat engem. Jó itt állni. Jól érzem magam ebben a pillanatban. Sétálok a parkban. Az út hosszú és tiszta. A fák körülöttem állnak. Madarakat hallok a fák között. Néhány ember lassan sétál. Egy pad mellett elmegyek. A levegő friss itt. Mély levegőt veszek. Jól érzem magam. Nem gondolok a munkára. Csak sétálok tovább. Ez a séta megnyugtat engem. Otthon vagyok most. Leülök egy székre. A szoba csendes és tiszta. Az ablak nyitva van. Friss levegő jön be. Hallom az utcát messziről. Nem hangos, csak halk zaj. Iszom egy pohár vizet. Nyugodtan ülök tovább. Nem sietek sehová. A gondolataim lassúak. Jó itt lenni most. Egy hűvös szellőt érzek. A levegő friss most. Meleg nap van, de a szél kellemes. A szellő mozgatja a leveleket. A fák lassan mozognak. Kint állok egy ideig. Érzem a levegőt az arcomon. Nyugodt vagyok. Nem sietek sehová. A szél megnyugtat engem. Jó itt állni. Jól érzem magam ebben a pillanatban. Sétálok a parkban. Az út hosszú és tiszta. A fák körülöttem állnak. Madarakat hallok a fák között. Néhány ember lassan sétál. Egy pad mellett elmegyek. A levegő friss itt. Mély levegőt veszek. Jól érzem magam. Nem gondolok a munkára. Csak sétálok tovább. Ez a séta megnyugtat engem. Otthon vagyok most. Leülök egy székre. A szoba csendes és tiszta. Az ablak nyitva van. Friss levegő jön be. Hallom az utcát messziről. Nem hangos, csak halk zaj. Iszom egy pohár vizet. Nyugodtan ülök tovább. Nem sietek sehová. A gondolataim lassúak. Jó itt lenni most. Egy hűvös szellőt érzek. A levegő friss most. Meleg nap van, de a szél kellemes. A szellő mozgatja a leveleket. A fák lassan mozognak. Kint állok egy ideig. Érzem a levegőt az arcomon. Nyugodt vagyok. Nem sietek sehová. A szél megnyugtat engem. Jó itt állni. Jól érzem magam ebben a pillanatban.
Sétálok a parkban. Az út hosszú és tiszta. A fák körülöttem állnak. Madarakat hallok a fák között. Néhány ember lassan sétál. Egy pad mellett elmegyek. A levegő friss itt. Mély levegőt veszek. Jól érzem magam. Nem gondolok a munkára. Csak sétálok tovább. Ez a séta megnyugtat engem. Otthon vagyok most. Leülök egy székre. A szoba csendes és tiszta. Az ablak nyitva van. Friss levegő jön be. Hallom az utcát messziről. Nem hangos, csak halk zaj. Iszom egy pohár vizet. Nyugodtan ülök tovább. Nem sietek sehová. A gondolataim lassúak. Jó itt lenni most. Egy hűvös szellőt érzek. A levegő friss most. Meleg nap van, de a szél kellemes. A szellő mozgatja a leveleket. A fák lassan mozognak. Kint állok egy ideig. Érzem a levegőt az arcomon. Nyugodt vagyok. Nem sietek sehová. A szél megnyugtat engem. Jó itt állni. Jól érzem magam ebben a pillanatban. Sétálok a parkban. Az út hosszú és tiszta. A fák körülöttem állnak. Madarakat hallok a fák között. Néhány ember lassan sétál. Egy pad mellett elmegyek. A levegő friss itt. Mély levegőt veszek. Jól érzem magam. Nem gondolok a munkára. Csak sétálok tovább. Ez a séta megnyugtat engem. Otthon vagyok most. Leülök egy székre. A szoba csendes és tiszta. Az ablak nyitva van. Friss levegő jön be. Hallom az utcát messziről. Nem hangos, csak halk zaj. Iszom egy pohár vizet. Nyugodtan ülök tovább. Nem sietek sehová. A gondolataim lassúak. Jó itt lenni most. Egy hűvös szellőt érzek. A levegő friss most. Meleg nap van, de a szél kellemes. A szellő mozgatja a leveleket. A fák lassan mozognak. Kint állok egy ideig. Érzem a levegőt az arcomon. Nyugodt vagyok. Nem sietek sehová. A szél megnyugtat engem. Jó itt állni. Jól érzem magam ebben a pillanatban. Sétálok a parkban. Az út hosszú és tiszta. A fák körülöttem állnak. Madarakat hallok a fák között. Néhány ember lassan sétál. Egy pad mellett elmegyek. A levegő friss itt. Mély levegőt veszek. Jól érzem magam. Nem gondolok a munkára. Csak sétálok tovább. Ez a séta megnyugtat engem. Otthon vagyok most.
Leülök egy székre. A szoba csendes és tiszta. Az ablak nyitva van. Friss levegő jön be. Hallom az utcát messziről. Nem hangos, csak halk zaj. Iszom egy pohár vizet. Nyugodtan ülök tovább. Nem sietek sehová. A gondolataim lassúak. Jó itt lenni most. Egy hűvös szellőt érzek. A levegő friss most. Meleg nap van, de a szél kellemes. A szellő mozgatja a leveleket. A fák lassan mozognak. Kint állok egy ideig. Érzem a levegőt az arcomon. Nyugodt vagyok. Nem sietek sehová. A szél megnyugtat engem. Jó itt állni. Jól érzem magam ebben a pillanatban. Sétálok a parkban. Az út hosszú és tiszta. A fák körülöttem állnak. Madarakat hallok a fák között. Néhány ember lassan sétál. Egy pad mellett elmegyek. A levegő friss itt. Mély levegőt veszek. Jól érzem magam. Nem gondolok a munkára. Csak sétálok tovább. Ez a séta megnyugtat engem. Otthon vagyok most. Leülök egy székre. A szoba csendes és tiszta. Az ablak nyitva van. Friss levegő jön be. Hallom az utcát messziről. Nem hangos, csak halk zaj. Iszom egy pohár vizet. Nyugodtan ülök tovább. Nem sietek sehová. A gondolataim lassúak. Jó itt lenni most.